A Rádió Egy bemutatja, július 5-én újra I Love the 2000s a Budapest Parkban. Ha ön is imádta a 2000-es évek slágereit, meghívjuk egy időutazásra. Újra érkeznek az évtized sztárjai a Budapest Parkba egy fergeteges egész estés show-val. A színpadon Bass Hunter, a Groove Coverage, Benassi Bros feat. Danny, a Clubheads, Pretioso feat. Marvin, Jan Wayne és a Master Blaster, valamint a hazai élvonal együttesei és DJ Master Blaster. Hallgassa a Rádió Egyet, figyelje a műsorvezetőt, telefonáljon 10-én, mondja a szlogent Rádió Egy, csak igazi mai sláger megy! És nyerje meg páros belépőjét az I Love the 2000s Fesztiválra, július 5-én a Budapest Parkba. Július 5. Budapest Park. I Love the 2000s Fesztivál a Rádió Eggyel.